Az édesapám csillagász volt. Utolsó 4 éve életében olyan súlyosan beteg volt, hogy a gyerekekkel már nem is lehetett összeereszteni, ő TBC-be halt meg. Az édesanyám az első 2 nő közé tartozott, aki Magyarországon matematikát tanult. Valószínűleg is tartom, hogy valahogy a matematika és általában a természettudomány, fizika a vénáinkban volt. Nagyon egyoldalú, nem csak a bátyámnál, nálam is. Egyszer egy ilyen kis gyerekszámítógépen, ilyen golyókkal, amit ide-oda kell dobálni, számolt, és akkor még az apám, tehát akkor nem lehetett idősebb 4 évesnél, kérdezi, hogy mit számítsz. A Lajcsó, a bátyám, azt számítottam, hogy mennyi az, hogy 2,5 és 3,5. Apám azt mondja, jó, de nincsenek neked fél golyók. Azt mondja, az nem tesz semmit, egynek veszek 2 golyót, és akkor van nekem fél is. Mi Lukács György családjában nőttünk föl, ahol inkább a társadalmi tudományok, filozófia, történelem, mind, amit mi utáltunk, az volt. És itt jön még egy magyarázat, hogy mi a technika iránt opozícióból érdeklődtünk. Azért, mert Lukács volt a nagy filozófus, azért a gyerekek nem akarnak ebben konkurálni, hanem más vonalat választanak. Vélemény szerint egy abszolút hülyesség. Mindig rendetlenséget hagytunk magunk után. Én emlékszem, mikor egyszer bejött, az volt egy szoba, ahol ebédelni szoktunk, és ott nagy rendetlenséget hagytunk, és kérdez, hogy miért nem játszatok a gyerekszobába. Azt mondom, azért, mert ott olyan rendetlenség van, hogy nem férünk el. Tehát körülbelül légkört is mutatja, hogy a rendetlenség miből állt, például abból, hogy az egész szoba tele volt feszítve zsinórokon, amelyeken kötélpályák szaladtak. Különböző dolgokat építettünk. Elméleti rész, mind azt, amit ki kell számítani, az a bátyám volt, és mondjuk én voltam a kézműves. És néha a kézművességből indult, vagy néha tiszta a matematika oldalról. Például egy dologra emlékszem, hogy építettünk, és ez hozzá kell tenni a 20-as években, egy kis számítógépet, nem elektronikus, mert elektronika akkor nem létezik, de elektromos számítógépet, ahol egy ilyen lámpa ellen az volt a energiaforrás, és nekem, tehát mint a kézművesnek kellett kis reléket gyártani, ami mágnesre bekapcsolnak, kikapcsolnak, tehát ezek végemben az érzékelők, de a kapcsolási vázlat az abszolút a bátyámé volt, én nem is nagyon értettem, hogy ezt hogy csinálja. Azt se értettem egészen, hogy a bátyám ragaszkodott, hogy ez a számítógép csak 7-ig tud számítani. Miért 7 éppen? Miért nem, ha 7, akkor miért nem 10? Azért, mert 2-es számrendszerben dolgozik, és akkor a 8 az már egy számjeggyel több, és akkor még nem tudom mennyivel több relét kellene nekem gyártani, ahhoz, hogy ez menjen. Tehát elégedjen meg, hogy 7-ig, de 7-ig tudod összeadni, levonni, szorozni, osztani. Osztani nem nagyon sokat lehet, miután csak egész számokkal 4/2 és 6/2 és 6/3, de azt helyesen kiszámította. Lehettünk én akkor 11, a bátyám 13.
Lukács és az édesanyám között egy megbeszélt dolog, hogy az ebédnél és vacsoránál csak a gyerekek vetettek föl problémát. Akkor ők soha nem beszéltek saját és minket nem érdeklő problémákról, hanem akkor a gyerekek fölvetettek a kérdést, és akkor erről volt szó. Akkor minden problémával lehetett előjönni, csak arra rájöttünk, hogy a műszaki kérdésekhez még az édesem valamit ért, de Gyuri bácsi egy biciklihez nem értett. Fönpumpálni egy biciklit nem tudott. Műszaki kérdésekben tanácsot adni nem tudott. De nekünk mégis a véleménye rettentő fontos volt, azok a kérdéseken kívül, ami a mi szakterületünk volt. Átjöttem Berlinbe, Lukács az édesanyám is visszajött Moszkvából, és a Hitler-elvnek a kitöréséig Berlinbe éltünk. Még a Reichstagsbrandot láttunk az ablakunkból, és Lukács akkor tudta, hogy most van az időpont, mikor el kell menni, és még sikerült mindenkinek elmenekülni. A bátyám akarta az egyetemet befejezni, és ő nem volt semmi mondjuk mozgalmi dolggal terhelve, átköltözött csak Berlinen belül egy másik negyedbe, és még maradt 2 évig, de mi a család akkor elment. Szüleim a iskolát egyáltalán nem vettek komolyan, a mi iskolánkat. Mind a ketten, a bátyám is rossz tanulók voltunk, rossz jegyeink voltak, azért, mert más iránt érdeklődtünk. Se a bátyám nem került volna egyetemre, én úgyse nagyon kerültem, de még reálba se kerültem volna a mi szisztémánk alapján, ahol a első osztálytól kezdve a jó jegyeket kell összegyűjteni. Bátyám nem került volna az egyetemre. Sőt, van egy dolog, amire emlékszem, mikor ő még Bécsben, a Reálba, ott is egy hasonló dolgozatot, egy érettségi dolgozatot kell írni. Írt egy dolgozatot a pörgettyűk mozgásáról. Erre nagyon szépen otthon barkácsoltunk és kísérleteztünk is, és nem akarták elfogadni ezt a dolgozatot, egyszerűen azért, mert se a fizika, se a matematikai tanár nem tudta követni a levezetéseket. Nem értették, nem akartak elfogadni, mert ha elfogadják, és az egész lehetséges, hogy egy nonsens, akkor ők blamáltak magukat. Megmutatni valakinek, hogy ők nem értik, az se lehetett. De a végén akkor nagy nehezen elfogadták, és az érdekes ebben még az, hogy mikor Berlinben a bátyám egyetemre járt, és akkor már 33 után neki nagyon gyorsan kellett volna Berlinből elmenni, mielőtt lehet, hogy rájönnek az ő kapcsolataira, Lukáccsal, stb. Átköltözött más kerületbe, de akart az egyetemet befejezni. Nagyon zaklatott volt az élete, és nem volt ideje, akkor neki eszébe jutott ez a pörgettyűről írt dolog, és elfogadták. Ez a blama mondjuk a bécsi tanároknak, hogy nem akarták elfogadni, mert utána az egyetemi tanárok megértették, és láttak, hogy ez egy zseniális munka.
Az írek azok nagyon kedves emberek, és nagyon szívélyesek, nagyon tetszett nekem Dublin. Szívesen emlékszem vissza erre a 3 rövid évre, amit Dublinba töltöttem. Mindig nagyon barátságosak voltak, sokat lehet velük beszélgetni, és nem olyan zárkóztak. Persze egy egész más dolog, hogy tényleges komoly baráti kapcsolatot nagyon nehéz. Úgy Írországban, mint Angliában, és nekem az a gyanúm, hogy az ember ilyen tényleges komoly kapcsolatokat csak is otthon tud fölvenni. Az intézetünk az úgynevezett Merrion Square-nek egy épületébe volt, amit azért választották intézetünknek, mert az volt az épület, amiben de Valera, ír miniszterelnök bujdosott akkor, mikor az angolok ellen harcolt. Hát de Valera az egyik forradalmára volt Írországnak, nemzeti hőse, őt aztán letartóztatták, és sok évig angol fogságban volt. Matematikus volt eredetileg, és nagyon érdeklődött a munkánk iránt is. Ő volt, aki engemet hívott Írországba, és aztán tőle búcsúztam el. Kicsit meg volt lepve, mert ő azért nagyon remélte, hogy ott fogok maradni. Ott azért egy előkelő vendég voltam, akinek hát minden jót adtak, nagyon tiszteltek, azonban kijelentette nekem, hogy azt megérti, hogy ha valaki haza akar menni és otthon segíteni, az egy fontos dolog, és ő minden jót kívánt nekem. Egyszer volt ő egy rövid látogatásra Pesten, és akkor alakult ki, hogy fölépül a KFKI, ahol ő tudja folytatni azokat a még akkor neki nagyon fontos kozmikus sugárzási kísérleteket. Tehát nem valami negatívum ott őt ide nyomott, hanem azokat a pozitívumokat, amelyek itt neki megígértek, és az ígéretet be is tartották. A föld alatt elég mélyen van egy laboratórium a kozmikus sugárzási kísérletek végzésére, és oda levezet egy lift. A bátyámnak egy liftkezelési vizsgát kellett tenni, ahhoz, hogy lemehessen a laboratóriumba. Az atom kísérletekhez nem kell külön vizsga, mert nincs előírva, de liftkezelési igen, és akkor kinyomtattunk neki még valakivel ott a KFKI-ban, annak volt az ötlete, egy kis névjegyet, amire összes címei voltak. Minden föl volt sorolva, és az utolsó sorban vizsgázott liftkezelő. Én is fizikus lettem, testvérem Anna. Minden csodálkozás ellenére nem fizikus lett, hanem orvos. 2 öcsém szintén fizikus. Apámnak a közvetlen munkáját teljes mértékben egyik fia se folytatta, de egyes részdolgokba részt vettünk. Elsősorban a népszerűsítő irodalmi alkotásainak a létrejöttében segítettünk neki. A relativitás elmélettel kapcsolatban én magam segítettem neki népszerű könyvet létrehozni. A középiskolás atomfizika tankönyv megírásában András öcsém vett részt például, a szemléletes differenciális integrál számítás könyvekben pedig István öcsém a legkisebb. Kisebb koromban vasárnap délelőttönként megszokott séta volt, a Gellért-hegy mellett lévő lakásunkba elindultunk a Gellért-hegy tetején át. A sétának a vég célja Lukács Györgyék Belgrád rakparti lakása volt, és séta közben bizony sok minden fizikai vagy matematikai vagy egyéb problémáról esett szó. Konkrétan emlékszem egy beszélgetésre a fény kettős természetéről. Apám akkor elmesélt egy kísérletet, hogy mit kellene csinálni, megállapítani, hogy fotonok, mint részecskék léteznek-e vagy sem. Ezt a kísérletet annak idején nem tudták abba a formában megcsinálni, később más munkatársakkal együtt én is részt vettem benne, sikerült megcsinálni. Persze akkor a fizikának az értelmezésbeli része igen erősen fejlődött, úgyhogy a kísérletnek a végeredménye semmi kiemelkedőt nem adott, de mégis bennem egy jó érzés volt, hogy ez a gyerekkoromban elmesélt kísérlet, amit most elvégeztünk. Volt apámnak egy dolgozó szobája külön a lakásban, de egyszerűen kiderült, hogy ő ott nem tudott dolgozni. Másik szobában dolgozott, ahol a gyerekek hancuroztak. Persze szerette és megkövetelte, hogy a gyerekek csendesen játszanak, de általában jobban tudott úgy dolgozni, ha gyerekek ott játszadoztak körülötte.
Apámnak kedvenc szórakozása volt, hogy Märklin elemekből működő órát építsen. Ezek ilyen kilukasztott fémdarabok, amivel össze lehet állítani különféle játékokat. Míg Írországban laktunk, ott emlékszem, egy olyan órát szerkesztett, ami 2 óra hosszat járt. Itthon Magyarországon azután már továbbfejlesztve ezt olyan órát szerkesztett, ami 16 órát képes volt járni. Egy egyszerű rugós motort kellett felhúzni, és akkor ez szép lassan lejárva működtette az órát.